Na, és akkor ide jött a Léci, azt mondja. Sziasztok. Hello. Jó, hogy ott bejöttél. Jövök. Várj egy picit. A sarok jó neked? Jó, jó. Ülj csak le nyugodtan. Kérsz valamit inni? Aha. Egy szódát. Márti, Léci. Boros pohárba. Herom. Puhar Danitát ugye régóta ismerem. Nagyon kedves, nagyon tüdeményes lány, és hát szeretem, amikor hív, mert amikor telefonál, akkor biztos, hogy valamilyen szépségversenyre kell mennem. Tudod, szervezzük a szépségversenyt, igen. Már ezer éve benne vagy, mint zsűritag. El tudnál lejönni, most szervezzük Gyöngyösen a szépség a versenynek a táborát. Mit kell csinálni? Igazából jól érezni magad, Valentin nap van, örülünk, kicsit lehet edzeni is a lányokkal, kicsit ösztönözni őket, ne izguljanak annyira. Meg vannak egy kicsit rettenve. Aha, hát mondjuk, hogyha elmegyek, akkor tőlem is megrettenjenek, nem vagyok most túl állapodva. Most de szakítottam. Látom, miért volt? Panelával most szakítottam. Mit csináltál? Szakítottam. Most nem igazán van kedvem elmenni, mert nem olyan a hangulat, és legalább tudnám, hogy rossz a hangulat. De azt sem tudom, hogy rossz, azt sem tudom, hogy jó, hanem egy ilyen semmilyen hangulat nincs, és semmilyen kommunikáció nincs Pamela is köztem. Hasonló szituáció, mint amilyen most vagyunk. Most valaki mondjuk kívülről befotózna, elküldeni egy újságnak, és ebből kerekedett egy balhé, hogy én egy nővel ülök egy étteremben. Úgyhogy egyelőre ennyi. Jó, hát nem lesz értékelni, csak ismert. És viszont, hogyha olyan a fotók, amit nem biztos, hogy felismerhető vagy. Úgyhogy mindegy, az lényeg az, hogy összevesztünk, nem beszélünk, és ennyi, röviden. Hát azt mondom neked, állíts be hozzá egy virággal, kéreckedj el, az gyere el velünk, sablon. És érezd jól magad. Nagyon sablon. Most akkor csokival. Most el tudod képzelni, hogy én egy virággal odaállítok. Hát hogy ne, kicsit adj már az egódból, Nagyon snasz. Valentin, teljesen hülyeség. Tehát óriási hülyeség. Tehát azok a csávok, akiket látok Valentin napkor nagy szíves lufikkal, meg nagy csokrokkal. Tehát komolyan, a nagyon vicces, tehát mapecsó. Hány csaj van? 12. 12 csaj, ráadásul párosan is vannak. Jaj. Most ennél jobb ajánlatot mit adjak neked, hogy 12 lányjal ott kell lenned Gyöngyösen egy gyönyörű wellness szállodában, kicsit sportolni, jól érezni magad, wellnesselni, szaunázni, beszélgetni. Jó, csak amikor kiegyensúlyozott vagyok, minden jó körülöttem, a környezet, minden, otthon is minden lenne, akkor az ember nagyon szívesen megy, mosolyog, flörtöl. Azért mondom, egy kicsit egy napot ad ki magadból ezt most. Igen? Igen. Lehet ott wellnesszezni? Van víz minden? Van nekem egy mentorom, akivel átúsztam a Dunát a Sirilla Gyurival. Elvihetném őt esetleg? Persze. Igen? Miért? Ő is edzi a lányokat egy kicsit, nem az úszkálás. Hagy úszom az öreg a boldogságban? Persze, hozzá nyugodtan. Sirilla Gyuri. Rozmárt hívja, Pingvin. Mi van vele, Jönes Krisztián? Jó vagy? Jól alukáltál? Nagyon régen találkoztunk, és megmondom őszintén, hogy picit hiányzik a személyiséged. Úgyhogy, nagyon-nagyon gyorsan pakoljál össze, búcsúzzál a családtól, elviszlek valahova, nem árulom el, hogy hova. Mondom, nem árulom el. Fürdőgatyát hozzál. És Jézusom, akkor úszni fogunk valami jeges vízbe, benne vagyok, jó? Egyben biztos, hogy úszni fogsz, az pedig a boldogság, jó? Ezt garantálom. Ne szórakozzál, de figyelj, nehogy nekem valami nőügybe keverjél. Én téged semmiképpen sem, nagyon kedvelem a feleségedet, tisztelem a családodat, úgyhogy ne aggódjál. Viszont ha jól sikerül a programunk, és jól érzed magad, akkor az egy vasárnapi ebédre szeretnék majd megjelenni nálad. Hát ez egyértelmű, a legjobbat fogom csinálni, jó. Ami lett bele minden finomság. De mit mondjak mégis a családnak, az asszonynak, érted? Figyelj, szerintem annyit mondjál, hogy mennem kell, mert a Berki igen. Hívott. Ennyit. Jó, és ez olyan, mint egy ilyen behívó parancs. Ez kb. Ilyen, olyan. Akkor erre mindenki vigyázba fog állni és elengednek. Csodálatos lesz. Megyek érted. Szia! Miért csengettem ide? Szia, Bari, meghalljad! Hát, ezt a halottak is meghallják. Te csengettél ilyen diszkréten? Mi árad van? Mi árad van? Hát jó, hogy nem, megkérdezed, hogy minek jöttem. Hát csak tudod, már elköltöztél. Balázséknál mostával nem várt vendég vagyok. Iszonyúan fáj a szívem, mint hogyha több helyről nagyon komoly késeket szurkálnának belém. Hát és még ugye meg is csavarja többször. Hallod? Nem sűrű jövök erre felé, most erre jártam, gondoltam. Most jóban vagytok, vagy benézek. Miért? Hallod? Miért jöttél most? Gyertya?
Hát mert meghitt családias légkör. Mi nálatok gyertya van minden igen. Este? Igen, nem minden este, csak mondjuk ezen a napon. Vagy tudod, hogy milyen napon? Hallod, az én szájmémban játszom még mindig a lottóban? Igen, csak azon. Jó, csak azért van, hogy 10%-ot nem adtad még. Tudod, hogy Valentin nap van? Balázs régen teljesen más volt. Tényleg elvesztettem, de teljesen. Tehát az, hogy egy fizimiskában ugyanaz, de ez az ővel csináltatnék belőle egy felfújható lufit is, aki Hidi Balázsra hasonlít, mert hogy belsőleg teljesen megváltozott, ez számomra döbbenet, vérciki lett. Tehát az, hogy Valentin napozik ő, komolyan mondom, hogy a holland fapapucs hozzá képest, ez nem is tudom. Csak úgy kicsit kérdezem, hogy meddig van. Elfelejtettem, hogy jöttem. Na. Mit csinál? Ki akarok kerülni a falra? Nálunk a falra? Ha, hogyne. A gyerekek ezt gyűjtik most az iskolába, a Bergi Krisztián aláírását. Igaz, Roki? Várjál, mert aláírom. Várjál. Tényleg hoztál egy aláírást? Aha, elhoztam magamat. És kihelyezed? Ha nem vicc, ez bandozva. Jó? Jó. Betty barátnői jönnek erre. Hát, hát miért nem a főhelyre teszed? Miért nem oda a nagy kép elé? Nézd. Mit akarsz te a barátnőimtől? Semmit, csak hogyha véletlenül jönnek, lássanak, jó? 20 éve még én írtam alá az igazolását. Kérsz valamit? Aha. Mit kérsz inni? Mondom, nincs egy 60-80 dekabél színed. Az nincs. Akkor vizet. Tényleg ti Valentin napozni akartatok? Igen, szerettünk volna. De minek? Azért égnek a gyertyák. De mit csobog? A fürdővíz. A fürdővíz, hát. Együtt fürdünk, utána... Na, egy már. Fürdöttük volna. Most komolyan? Persze. Tudod, ez általában így megy. Ez a normális. De egyébként nem is szoktok fürdni. Nem szoktok fürdni, csak Valentin napkor fürdtek. Most gondolod? Ha jó, hogy nem már, de miért néztek így rám? Még zavarok? Vagy most ilyen? Nem zavarsz, de... Csak kérdezem, hogy meddig maradsz? Hát barátomat elvesztettem igazából. Úgy tűnik, hogy a barátság nem annyira fontos, mint egy P betűvel kezdődő dolog. Rohadjak meg, hallod, ha én még egyszer ide jövök. Pedig hát állandóan az állandó nem azt mutatja. Zavarok. Nem zavarsz, hát mondtam, hogy nem zavarsz. Nem, nem zavarok, csak Valentin nap van, együtt szereted a csak, igen, mindig olyankor jössz, amikor lehet, hogy nem kéne. Mondtam, hogy bármikor gyere nyugodtan. Bármikor jöjjek nyugodtan, csak ezeken a napokon. De várjál, most legalább nem három sportáskával jött. Igen, hát várjál, még lehet, hogy ez a bevezetés. Ja, várjál, kocsiban nem kocsiba van. Milyen meleg van nálatok egyébként, hallod? Ilyen sokat keresel, Bari? Nem. Ilyen jó szigetelt a kecó. Ja, azt hittem, igen. Igen? Gyere már egy kicsit, léci. Egy pillanat. Jó, megnézem ezt a medvét. Honnan lőttétek ezt a medvét? Nem dobhatom ki megint. De mikor veszi már észre? Látod, hogy egyszer nem beszélsz. Hát elmondtam neki, hogy Valentin nap van. De minden programban berek randit. Hát mindjárt befekszik a vízbe is. Miatta fogunk elkésni? Nem moragsz. Nem moragsz. Nem. Bari, akkor lassan fürdenénk. Ő fekszik ugat. Lassan fürdenénk. Hát most nem azért van, hogy csatlakozzá. Hallod? Régen bedobtunk mindent a közösbe? Hát régen sok papírra írtunk, de most már... Nem is az, hogy régen voltak közös csajaink, hanem mindig voltak olyan hölgyek, akik innen-onnan Mandinerből jöttek. Ugye nálam húzták mindig az egyes sorszámot, de nagyon sokszor húztak kettest a Balázsnál. Esküszöm, eljövök hozzád, a legjobb barátomhoz is, én érzem magam kellemetlenül. De ne érezd magad kellemetlenül. Ne, hát érzem magam jól, nem? Olyan vendégmarasztalok vagytok. Egyébként soha nem zavarok, csak éppen most. Jó, a szódát írd a többihez. Jó. Jó, holnap már mindegy, hogy mikor lesz. Holnap, aha. Mondtam, figyelj ide, a nőnek nem lehozni kell a csillagokat, föl kell oda vinni. Jó? Tanuld jó. Meg. És te nem Valentin napkor. Valentin napkor számítanak rá. Jó. Ennek örömére hazamegyek Kloékához, és vele Valentin napozom. Miért a Pamela? Mert legalább ő nem szól vissza. Ja. Kösz, Bari, egy élmény szia. Volt. Köszönjük a látogatást. Csodálatos. Puszi. Szia! Most hova megyünk egyáltalán? Itt a fürdőgatyán meg minden. Miért aggódsz, Gyuri? Hát,
Mert kezdek megijedni, hogy... Pályán vagyunk, figyelj. No, kezdek megijedni, rátettem a kocsit a pályára, a földön, vízen, levegőben. Nagyon mindegy, én ott mondjam neked valamit, Krisztián, nagyon figyelj. Bár lehet, hogy Pingvinnek hívnak, mert reggel ott hívtál, hogy Pingvin, figyelj. Hogy reggel fölkeltem, Tahiba, ugye ott. Tudod, kimentem az utcára, egy idős hölgy odajött hozzám, és azt mondta, mondja meg annak a marha Krisztiánnak, annak a nagy meláknak, hogy ilyen jó és ilyen rendes asszony soha nem fog kapni, mint a Pamela, béküljön ki vele. Így kezdődött ma reggelem, képzeld el. A nő az mindig meg fogja védeni a nőt, és adott esetben fogja támogatni, megpróbál vele együtt érezni. Egy ilyen fotó, hogyha nem tudja valaki a háttérországot, a háttérinformáció nincs, akkor egyetlen, hogy ez egy bántó dolog lehet. Innentől kezdve én nem ítélem el a nőket, majd egy másik fórumon megnyerem őket magamnak. Nagyon örülök neki, hogy emberek véleményt formálnak és alkotnak életemről és rólam, de ez az én életem, ebben én döntök. És nem fog kitépülni a Pamelával. De azért az ország nagy része, hogy csak közben szóltam, a Pamela mellett áll, észrevettem. Egyértelmű mindig. A vélemények. Azt mondják, hogy te ilyen nagy nőcsábás vagy, amit tudjuk, hogy sajnos igaz, ugye? És gyakorlatilag, hogy szegény Pamela, most te nagyon rá fogsz fázni. De Gyuri, oké. Tegyük fel, hogy én nőcsábász voltam. Tegyük fel, hogy rólam készül egy fotó. De most ha rólad készítenek egy fotót, mondjuk éppen ahova megyünk, szállodába egy nővel. Hoppá, most derült ki, hogy hova megyünk? Vagy de ez egy más történet. Nem, ez egy történet. Akkor, és azt megkapja a te feleséged, akkor szerinted szó nélkül ott hagy. Az a megoldás. Figyelj, a nők azok ilyenek, azért veszélyes. Ja, ilyen, de szó nélkül. Abszolút igaz van a Gyurinak abban, hogy a nők veszélyesek, nem hogy veszélyesek, igazából ugye minden miattuk, értük van, és hát nem véletlenül törtek ki háborúk annó annak idején nők miatt. Írj neki 5 sort, érted, hogy drága Pamela, szeretlek, a nő imádja az ilyen romantikus történeteket. De pont erre vár, Gyuri. Hát mi? Tuti pont erre vár, hát hogy én lépjek és mondjam, nem de fog. De ki akarsz vele békülni? Hát ne mondd, hogy nem. Látom az arcodon, a fiúság dolgozik benned, és totál szerelmes vagy. Hát látom az arcodon, mondom. De nem akarok kibékülni, Gyuri. Lehetnek érzéseim, érzelmeim, iszonyúan hiányzik a kislányom. De az, hogy egy nő kap egy fotót és összepakol és elmegy... A nő az ilyen, a nő a természetbájos tévedése, ezt többször mondtam neked. Tehát ez nagyon nagy dolog. De nem igaz? Természetbájos tévedése. Voltál te ilyen szerelmes? Hát ez egyértelmű. Mi? Hát igen, a feleségemben is, mint tudod, halad. meg van kb. Fiatal. Voltál egyére szerelmes, hogy három fokba ütti a padon órát? Hát ahhoz már kell egy kis... Dúgasság, de milyen helyesek olyan fiatalok, ez nem? Elzavartuk őket, nem? Hát, mint a galambok szétrebbennek, de talán... Nem tudják otthon folytatni, mert otthon van apuk, anyuka. Igen, és az... Inkább kiülnek a padra. De a padon nehéz a megtérmékenyülés a hidegben, tudunk, hogy ez is benne van szerintem, nem? Annó azon röhögtünk, amikor először csókoloztunk, hogy nem csókoloztunk a lányok, hanem fújtuk őket, mi úgy hívtuk. Úgyhogy melegítettük egymást, és egymás szájába fújtuk a meleg levegőt. Remélem, hogy szót fogasztok, amikor itt vagyunk. Ott lent öltöznek. Olyki Lilla főszervező, aki Krisztián és Gyuri döntésére számít. Hello! Hello, mi? Hello! Milyen régül ültek nekem egyre? Bemutatom az ország rozmáját. Itt tudni nekem kezet, csokolok, szedus. Szia! A nemzet rozmárja, meg nemzet pingvinje. Milyen ütötök volt? Gyuri van, Soha nem késünk, el megérkezünk. A Krisztián 160-on jött végig. Király sosem készít, a többiekkel meg túl korán. Vettem egy nagy levegőt, és ide érkeztünk, gyerekek. Most éppen évszort írtuk meg. Magat lányok, vagy csak Timothy vagytok? Megmutatnám, mert most minden várnak. Hát fia, ketten van a kasolyon, nem baj, nem? Hát, érted? Mi? Figyelj már oda, neked feleséget van. Na várjál, azért itt visszafogott lesz neked. Neked még nincs? Szoktam ilyen válogatókon részt venni, és hát volt, ahol már több százból csavartunk 50-et, aztán 50-ből 30-at, és így lefelé. Top 12-t. Tényleg azért vállalom most csak ezt a felkészítő tábort, mert bízom abban, hogy Gyurival egy nagyon kerek napot fogunk eltölteni. Hányan vagytok? 15 döntős versenyző van. Jó reggelt! Lányok, azt a mindenit, hogy micsoda csipogás van itt, gyerekek, ez hihetetlen. Hát ez meg vagyok ezen döbbenve. Gyerekek, van egy kérésem! Nézzetek már, főleg Krisztiánra, hát olyan aranyos kisfiú, nem? Örültök, hogy itt van, vagy itt vagyunk, remélem, igen? Ne legyél már tévériporter. Jó, bocsánat. Te figyelj, hát hogyha most választani kéne, mindegyik kislány első lehetne.
Hallod, Gyuri, neked feleséged van. Jó, de várjál, hoztam... Feleséged, négy gyereked. Igazad, tényleg. Tehát, most már... várjál, behoztalak ki... egy ajtón, és az, az az első, hogy te már pásztáztad a nőket. Na, de hát tudod, velé a gondolat, hogy mindent a szemnek, semmit a kézek. Ugye, elmúltál 50 éves, pikpak 60 leszel, a lányaid, apukájuk már van otthon, Gyuri. Neked hányba született az apukád? Gyurinak erre szüksége van, és szerintem minden idősebb úriembernek is szüksége van erre, hogy adott esetben egy ilyen légkörben tartózkodhasson. Tehát hogy csináljunk fotót? Jó, kész! Küldöm az asszonynak. De görény vagy. Drága Krisztián, tudod, hogy tényleg szeretlek, a Pamelát is nagyon szeretem. Itt vagyunk ezen a szépségválasztó versenyen. Óriási. Mindjárt kész lesznek a csajok, és át tudunk menni a bikinivel. Várjál, terjük a figyelmet. Nagyon nem terem, három csajt kell még besminkelni, és megyünk át. Csöndesedj el, légy szíves. Egyre fölhívom a figyelmedet, hogy neked most itt egy komoly, nagyon komoly feladatod van. Én azt szeretném, hogy a Pamelával kibéküljél. Nézd rám a szememben, légy szíves, jó? Miért jó ez neked? Ezért most fogsz írni egy levelet a Pamelának, értettél? Én levelet írni, nem? Hát vagy persze. Segítek neked egy kicsit, megfogalmazzuk. Megírod neki, föladod postám, megkapja, mint a 70-es években. De nem, mert nem akarok levelet írni. De miért nem? Nem szoktam levelet írni. Bármit megteszek egy nőnek, főleg a gyermekem anyjának, abban az esetben, ha úgy érzem, hogy nekem kell megtennem, most viszont nem. Tehát én is léptem már át a saját korlátaimat, kötöttem kompromisszumot, miközben abszolút nem vagyok egy kompromisszumkész pali. Ez most nem erről szól. Figyelj! Na, mondja csak. Itt a tabletem, ennyire lelkes tabletet, vagy. Jó van, na mutasd. Akkor megírjuk a levelet. Ezt össze kell hozni. Mégpedig úgy, hogy én megeszem a kajámat, jó, te pedig megírhatod a levelet. Van, van rajta egy kód, jó, mert én jó, bizalmatlan mondjam, vagyok mindenkivel, úgyhogy ezt nem adom meg. És írja meg a levelet. Aha, írd meg a levelet. Egy ilyen jó étvágyat, írd meg. Mert erősnek kell lennem. Mindjárt jövök, megírom azt a levelet. Úgy megírom azt a levelet, hogy öt mondat lesz, és le lesz írva benne minden, érted? Aha, a WC-n fogod megírni, vagy hol? Akkor megfogalmazzuk, jó? Van becenek? Most mi a papíron akarod írni? Hát miért nem egyértelmű? A tableten írjad. Na jó, hát akkor ráteszik a tabletra. Na mondjad. Te mit nevetsz most? Hát azt mondtad, hogy írjuk a tabletton, nem? Hogy ez nem kell. Ne szórakozz! Hogy a tableten írjuk. Hogy, de komolyan mondod. Hogy ebbe belepötyögöd. De az lélektelen. Hát kell egy kis érzés vele. Te most tényleg rátetted a tabletre a papírt? Te tudsz egyáltalán írni? Írd le a nevedet ide, hogy én el tudjam olvasni. Tessék, írd le ide a nevedet. Gyuri egy régi módi, régi vágású, abszolút úriembernek tartom. Nagyon jó meglátásai vannak, kevésbé jó ötletekkel. Az, hogy írjunk egy levelet 2014-ben, ez számomra egy picit vicces volt, de egyértelműen maga a szándék az viszont nagyon-nagyon jó volt, és nagyon hízelgő, nagyon baráti. Írjuk azt, mert jó, nem akarok ebből beleszólni, de itt ülök Gyuri barátommal, kezdhetjük így. Aha, persze, frankozz magad, hogy jó, lehet. Mert tényleg barátok vagy. Itt. Önmenedzselés. Ülök, ne szórakozz, Gyuri barátommal, két emel írják, ugye? Igen. És azt írjuk ide, gondolkodóba estem. Jó, így? Gondol, annyi nő van a világon, de te vagy a legszebb. Most ezt nem neked mondom, hogy félrejtsél, jó? Tehát nem írhatjuk ezt? Gondolkodom, ez pont. A levélírás az hagyott egy kis kívánnivalót maga után. Hát a Berkisnek abszolút nem mondható. Még talán Siril a Gyulisnak sem. Tehát ha ő most én elmegyek majd hozzájuk ebédelni, és meg fogok látni egy holland fapapucs típusú pasit, akkor nekem ez óriási csalódás lesz a Gyuritól. Figyelj, itt hagylak, és szedd össze magad. Neked ez egy fontos ügy, és nekem is fontos, mint kívülállónak, hogy az a kisgyerek egészségesen nőjön föl, és apuci minden este elmesélje neki, jó? Na, Isten áldjon, majd jelentkezem. Jó fiú legyen. Írd meg, és majd az újságban elolvasom, jó? Mérjásson, beadtad a vizet. Jó, bebe, szióka, szép napot, hello! Pihenj le addig, amíg készülnek a csajok. Ügyes legyél, mert elolvasom, jó? Uh-huh. Pihenek egyet, hogy a versenyen jó fit legyek, oké? Okay. Hello! Jó fiú legyél! Mikor volt te utoljára a diszkóban? Te 70-es években körülbelül. De nem áll most tényleg? De, és akkor egész más volt a hangulat. Oda meg a Siril a Gyuri. Szalai Márk főszervező, aki bevezeti Gyurit a virágos kertbe.
Na, örök, hogy látlak téged. Márk az egyik főszervezője. És itt milyen buli lesz? Hát kicsit már sejtem, mert a sok lány van. No, hát milyen jó helyre hoztál ennek, nagyon örülök. Ezt szeretném, hogyha most egy kicsit megfiatalodnál, jó? Köszönöm, remélem sikerülni fog. Picit meglepődtem, és úgy elgondolkodtam, hogy mi a francot tudott csinálni az elmúlt 40 évben? Tehát mi történt vele azon ki, hogy néha lemerült a Dunába? Ez nagyon izgalmas lesz, köszönöm, igen. Hú, hát ez mint most az jut eszembe, hogy szexuál nekem mindennek, tudod. Hát most erről egyből. Hello. Szeretettel üdvözöllek titeket. Ez igen, egész zavarban vagyok, óriási, ez egy olyan, mint egy virágos kert, nem? Jó, igaz a hír. Azt a mindenit. Krisztián, te sok ilyen részt vettél már? Mi? Én nem minden évben több ilyen rendezvényen. Igen. Szeretem a szép embereket. Én ugyanúgy megnézek az utcán egy jóképű férfit, mint adott esetben egy csinos nőt. A szépségverseny pedig erről szól, kellenek zsűrik, kellenek bírák, akik eldöntik, hogy ki a legszebb. És hát én abban a szerencsétlen helyzetbe kerültem, hogy én voltam az egyik. Most álljunk meg egy picit! Ne szemtelenkedj! Álljunk meg egy picit, a Gyurit betesszük ide. No. Én pedig beállok ide. Jó, Istenem! Jó? Csak hogy... Hát itt vagyunk, legyen, ragyogó gyerekek. Hogy érzitek magatokat így a verseny előtt? Jaj, gyertek! Hát komolyan mondom! Gyuri, neked kell! Jó? Férfi legyél! Azt, amit most csinált, azt otthon kell! Na már én korolyogban éljük, jó? Gyere, egyik karocska, másik karocska. A csípőjét, a csípőjét. Na, az durva, nem, az durva. Igen, nehogy esetleg ebből konfliktus legyen. Jó. Na, azért egy pillanatra megfogom, jó, gyertek, csak egy icipicit így, bizony. Köszönöm, de ez a te ötleted volt, ebből balhé lesz. És egy fotót. Na, és akkor fölteszem mindenhova. Milyen jó meleg, hogy köszönöm, kedves vagy. Köszönöm szépen. Úgy bizony. Ez is a verseny, az első versenyzőkkel, Bence Barbarával. És akkor most mit csinálunk? Csak nézzük őket? Hát csak szerintem mi sem. Nézzük, és akkor ő az egyes számú versenyző. Tomi! Hasza meg a pontot kapott, hol vagyunk? Sokkal! Ide biztos? Aha! És 1-től 10-ig. Aha! De most nagyon őszintén legyünk, jó? Nehéz dolog kiválasztani mindig a legszebbet. Általában minden szépségversenyen szerintem átlagosan 4-5 gyönyörű lány van, bármekkora létszámról beszélünk, és klasszikusan ez olyasmi, mint amikor bemész a parfümériába, és megszagolsz 3-4-et, aztán a végén nem tudsz dönteni. Hetes országban kell már most. És ő Melben? Melben? Melbősége nem semmi azért, nem, ha belegondolsz. Mindenki esik a cikkel. Igen, igen. Hú, de nagy tapsot kapott. Ez ő hanyas, verszerző? Hát igen, nagyon. Nézd meg a pontszámaimat, hogy de nagyon szoros a vetélkedő, nem? Ugye? És ilyenkor, azt mondja nekem Krisztián, hogy ilyenkor, ha már erre szokta legondolni, szép verseny, zsűrizésért. Tetszenek azok a típusú lányok, akik jól mozognak a színpadon és eladják magukat, felhívják magukra a figyelmet, viszont hiányolom azt, hogy egyre kevesebb már fiatalkorban is a természetes szépség, a természetesen szép nő. Próbálják magukat már nagyon fiatalon, 10 évesen tuningolni itt-ott-ott, akár a szemöldök, akár az orr, akár a cici, úgyhogy ezzel még nyugodtan várhatnának egy kicsit. Ez igen, igen, igen. Ja Istenem, azért nézd meg. Tényleg, amikor... Érzem, hogy dobol a szívem. Igen. Amikor most már tudom, amikor reggel felhívta, hogy szedje össze a cuccaimat, hogy elviszel a boldogságban. De ugye, most túlszol a boldogságban? Igen, ez kellemesen, mint a 0 fok 20 évvel. Gyurinál ez most Lotto 5-ös és karácsony egybe volt ez a nap. Pontozta őket jobbról, balról, föl, le, és hát ugye látszott a szemem, hogy mennyire örül neki. Valamint hát úgy tűnik, hogy Gyuri nem válogatós, tehát szőke, barna, vörös, teljesen mindegy. Nagyon ügyes kis csapat voltatok, és látszik, hogy mindjárt természetes szépségek vagytok. Én ott vagyok. Egy puszi ide. És miért? Egy puszi ide. Na jó, elég most már, jó? Menjünk haza. Gyuri, elég, menjünk haza. Jó, már túlzásba viccem, tudom.